Na hello, sziasztok kedves barátaim, én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Itt tartunk a Victoria 3 gameplay sorozatunk 37. részénél, ahol megfogtuk, nem nagyon, egy kicsit az államadósságot, szóval beléptünk a pozitív bevétel szerzők klubjába. Juhú! Na végre valahára. Na ez meg már végre beaktiválódhatna ez a törvény. Na, Havas Alföldhöz igazából én nem vagyok érdekelt, szóval nem fogok beleszólni az ő ügyeikbe. Na, hogy állunk? Mi a hiány? Gumihiányunk van nagyon. Az acéliparunk az nagyjából működik. Vasutat építünk az Alföldre. Minek építünk vasutat az Alföldre? Mondjuk az biztos, hogy hatalmas az éhezés. Hoppá. Itt hatalmas az éhezés. És sok az ember. No, hát akkor lássuk csak. Egy-két há. Így. Építkezzünk. Muszáj. Muszáj. Ez az aranybánya, annak még el kell, hogy készüljön. Igen, értem. És miért vagyok mínusz 25 000-be? Ja, azért, mert jó értem. Jó, az megint más. Na, ha jól emlékszem, bánatba. Jó, ennyit bontunk le, nem többet. Lower Congo komplett. A dánok visszaléptek Brazíliától. Nem tudom, mit veszítettek el, de azt nagyon. Na, itt meg... Ja igen, én háborúzok. Egy másik felkelés. Na, gyerünk akkor. Még van mit gyarmatosítani amúgy. Hogy áll nekünk? Jó cégeink most nem érdekelnek. Na, Perzsiába jönnek Dél-Erdélybe lakni emberek. Na, de ezek szerint nálunk még mindig jobb az élet, mint ott. Köszöntelek benneteket. No. Oké. Kell az explozív gyár még. Lőszerből is, igen, explozív, az is fog kelleni. Jó. Szlávi Györgyöt. Ó, Szlávics György. Egy magyar katolikust elzavartak Görögországból. Az igen. Ő ott volt, mint... Jó. Király. Na, közben a háborúnak megvan, és akkor a Sacred Unió event. Ez mit csinál? Jó, legyen. Eddig mehet föl. 59. Perzsiából megint csak Kárpátaljában jönnek, migrálnak az emberek ide befele. Ja, van, gyertek csak, gyertek csak. Jaj, Istenem, ne menjetek már sehova. Maradjatok itt. És bevezettük ezt a... nem tudom milyen törvényt. Mert ezt még soha nem próbáltam, őszinte leszek. Kollektivizálás. Na, és akkor mi van akkor, hogyha én erre át akarnék állni? Az elvileg azt mondja, hogy mínusz pénz. Nem. Én ezt nem szeretném. Jó, választások vannak. Ez meg ugye a kispolgárságnak a polgárok kezébe
adná a hatalmat. Igen, jó, a monarchiát aztán biztos, hogy nem állítjuk vissza, nem is akarom. Ez még nem lenne rossz. És ehhez mi kell? Egy új... aha. Revolution. És forradalom alatt kell, hogy legyek. Akkor lehet bevezetni. Wow. Érdekes. Na majd meglátjuk. Gyanatosítani tudok-e? Nem tudok. Haladjon tovább az idő. Építkezzünk. Jó, itt ezt bedaráljuk. Ezt itt bedaráljuk. Na, Perzsiából Észak-Erdélybe. Gyertek csak. Jó, az aranybánya megvan. Sulfur, ez mehet a végére. Miért vagyok mínuszba? Nem arról volt szó, hogy ti elkezdtek több pénzt berakni? Nem értem. Hát rakjatok már befele lóvét. Radikalizálódnak, de lejjebb megy a... Hihetetlen, komolyan mondom. Ebből amúgy is hiány volt. Jó, mindegy, most ezeket ledaráljuk, és akkor utána rákattanunk az Alföldre. Hatalmas az élelmiszer hiány. Saját magával háborúzik. 78%. Nagyon sok a radikális. Aha, növekednek. De gyengék amúgy. Bocsánat. Na, egy újabb event. Na, ez micsoda? Acéliparba tudom használni ezt a technológiát. Na, ez mi? Ó, monarchista mozgalom. Ezt mennyire tök erősek. Ezen. Hát, próbáljuk meg letörni szarbukat. Egy kicsit. Piacot akartam megnézni. Meg akkor ezt az új technológiát. Acélipar. Igen, tudjuk. Tudjuk. Acélipar. Ipar. Kemény. 11 darab. Na. Az acél árát, a vasárát viszont egy kicsit feljebb nyomja. Nem baj. Legyen így. Mindjárt jobb. Mindjárt jobb. Jó, ezt is megnyertük. Oké. Na, van-e olyan, hogy tudunk gyarmatosítani? Nem. És itt miért nem tudunk gyarmatosítani? Jó kérdés, mi? Kész lesz. Akkor az elég kész. Az is. Production. Van-e valami érdekes?
Telefon 8 év. Mondjuk ez se rossz. Se rossz igazából. Hát azokat fogjuk kutatni, amik terjednek. Mindegy, majd meglátjuk. Igen, igen. Igen. De mindenhova építek el, igen, hogy ne legyen éhezés. Milyen kereskedelmi protekcionizmusban vagyunk. Aha. Jó, Robert Kongóba találtunk gumit. Megint elzavartak valahonnan valakit. Most nem azért arról volt szó, hogy én nekem több lóvét adtok bele. Hát haigáljátok már bele a lóvét, aztán itt ezt így vásároljátok már. Jó? Valahogy nem jön össze a dolog. Na, mi újság van itt? A Trade Unió veszi... Nem veszítünk pénzt. Viszont a bürokrácia nem oké. Jó. Vállaljuk, hogy nem leszünk annyira jóba velük. Overbroba meghívták. Bengál meghívta ezt a valakit. Legyen így? Na, még egyen. Trade Unió, legitimitás. Ó, van, összeveszünk saját magunkkal. Tök érdekes. Na, közben mi újság a nagyvilágba? A brazilok... Aha, jó, oké. Új technológia a fegyvergyártásba. A brazilok háborúznak Spanyolországgal. Mi van? És kik mellett vagytok? Britek mellett? Brit, török? Török, brit. Hol van Brazília? Isztria, Filipinus. Itt van Brazília. Spanyolok mellett álltak be. Ja, mert New Granada itt van. Aha. Hát a britek azok nem szórakoznak, azok tényleg ütnek, akit érnek, ütnek. 77%-ig tud fölmenni, ezt itt látjátok, tehát hogy még nem tudnak föllázadni, hogy vinnék a seregnek a nagy részét. Jó, ez a technológia is megvan. Na lássuk, mi fog terjedni. Automata fegyverek már terjednek. És ennyi. Hát jó. Automata fegyverek terjed. 27 hónap, ez meg 12-24 hónap, így hogy terjed. Avagy mehetnénk akkor erre szépen lefele. Ezzel. Szociálisba. Ezzel. És akkor hát hadseregbe, hát akkor menjünk majd ezzel. Jó. 2 éven belül meg lesznek új technológiák. Ez azért nem is rossz. Mindig mínuszba vagyok. Már. És mi van, hogyha ezt fölveszem? Fabrik nem kell, az üvegnek az ára ki fog lőni. Igen, igen. Az acél ára is. Hát igen, gyenge az ipar. Gyenge az iparunk. 73-as építkezés 1904-ben. Nevetséges azért. Én is nézek videókat. Szóval... nagyon el lett rontva. Sajnos. Na, mi van Japánnal? Miért utálnak engem ennyire? Nem tudom. De javítom egy csomó mindenkivel a kapcsolatot. Hildebrand, jól van. Oldjátok meg. Szeretnétek dolgaitokat. 76-77-ig tud fölmenni.
Oké, hogy nagy hatalom vagyok, de igazából bármelyik nagy hatalom átgyalogol rajtunk. Hiába vagyok két Szicíliával. Szövetséges két Szicília... Ez nevetséges. Demokratikus köztársaság. Oroszok. Boltoljunk már valamit. Ezt még nem. Ha erősebb lenne a... Na? Ezt kéne nekem. Igazából. Valahogy nem jó. Mivel tudtam volna jól leboltolni? Veletek jó vagyok, ugye? ...39. Mit adjak nektek, hogy jó legyen? Tessék, jövök egyel. Én szerintem átállok erre. Átállok erre, mert... És miért nem mutatja? Politikai erőben. Tehát a populációm az úgy néz ki, hogy kapitalistáim vannak. Ez szinte semmi. Farmerjeim viszont vannak. Politikai erőben viszont a shopkeeperek a nagyon erősek. És amúgy a farmerek is erősek. De kapitalistáim ennyi van. És hogyha, mert valahogy nem hozza azt, amit vártam ettől. 55%, igen. Privatizáció, így van. Kapitalisták és shopkeeperök. Jó, és most mennyit tesztek be? Nem sokat. Legalább van pénz. Próbáljuk ki azt. Hát ha az nekünk jobb. 39, jövök egyel. Tudom én, kértek valamit? Mit kértek? Robban. 'Papír'. Ilyen sok papír van nekem az országban. Mondta már. És igen. Küldjünk nekik papírt. Mint az amcsiknak papírt, érte. Papírt nem szeretik. Gyümölcsöt is nagyon szeretik, de a papírt azt nagyon szeretik. Így. 10. Üde. Jövök egy. Tisztázat. Oké. Akkor mit szerettek még, amiből nekem sok van? Na lássuk. Miből van nekem még sok? Akkor szerszámhiányuk van, mint az A. Tessék. Szerszámom nekem aztán sok van. 9, 10, 11. Tessék. 57%. Mi lenne? Mit küldjek még nektek? Mit szerettek még? Almát szeretitek.
Nem tudom, nem. Nem. Mert már nem. Mi lenne, ha nem lenne tarifa? A... Aha, na mit szóltok? Nem tudom, 2%, és akkor nincs tarifa, mondjuk. Jó, hát akkor ezt nem. Na mit lehet? Hát 72%-ra csak megadja. 5 év, küldök nektek ennyit, nincs hardwoodon tarifa, és adjátok már meg nekem ezt. Segítsetek már. Na. Megadta. Hoho. És mit felejtettem el? Na, mit felejtettem el? Hogy semmi értelme csinálni, mert nagy hatalom vagyok én is. Na, változott a... Na látjátok? Nem adta meg. Pedig elvileg ide kellett volna kapnom bónuszt. De mivel én is nagy hatalom vagyok, ezért nem adta meg. Ezért érdemes odafigyelni a dolgokra. Egy kicsit jobban. Igen, tudom, lázadozás lesz. Ja, hogy itt már érvénybe lép, oké, bocs. Akkor menjünk vissza februárra. Hívhatjuk úgy is, hogy misclick. Na, menjünk tovább. Mit ugye kaptunk, mert itt szeretnénk Kongót megkapni. Jaj, de gyorsan megy. Jaj, de gyorsan megy. Hopp. Van új. Már megyünk is. Már megyünk is. Gyarmatosítunk rendesen. De azért egész szép. A Kongó medencét belülről azért sikerült elkapnunk. Oroszországból törökök végül is jönnek az Alföldre lakni. Szervusztok. Plusz 7-ben lennék, ha nem építkeznék. De az a baj, muszáj vagyok. De egy Alföldre most elhúzunk dolgokat. Na, mit akarnak a régi mágnánsok, pozitívisták? Kapnak plusz 10-et. Plusz erőt a régi földbirtokosok. Jó, sajnos. Jobbat nem tudok, de elvileg nem tud följebb menni. Ami egy jó hír. Na, jönnek az 1904-es választások. Hogy áll a dolog jelen helyzetbe? Hát igazából ez a választás is olyan lesz, hogy nem szólunk bele. Megoldják maguktól. Igen, tudom. Na, mi újság van? Százalék mínusz. Vagy Gebhardt Ede kap. Szeretik. Hát szeretik. Hát tudod mit? Most ne szeressenek annyira. Ugye a tanácsköztársaság vezetőjét. Hát most olyan semlegesek vele kapcsolatban. Monetárius. Tottom. Nem tudom, ettől az adózástól még mindig félek. Azt mondja, hogy még mindig -10. Na,
Ha miért? Nem vagyunk jóba? Skandináv, oroszok. Mit tudom én. Egyiptommal is javíthatjuk a kapcsolatot, nem értne. Hoppá, deaktiválódott a Prosperity. De miért? Jó, ez mit akar? Mosság. Ez egy dolog. De ez se ártana lerakni. Igazából. Akartam. Tök mindegy. Infrastruktúra. Jó, igazából rendben van az infrastruktúra még így is. Oké. Erre voltam kíváncsi. Na, mi lenne, ha végre... Csokolom. Aha. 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 Wow! Akkor nem lesznek választások. Nem SDP lenne. Hát jó nekem a választások. Maradjon meg az úgy simába. Na! Amerika Egyiptom ellen. Legyen protektorátusa. Ebből bele nem szólok. És itt mi újság van? Bornu. Én nagyon örülök nektek, hogy ti Transzvált kolonizáljátok. Ami elvileg, amit ez. Én meg nem tudok többet. Jó. Livestock. Ez micsoda? MSDP. Puszit pártnak. MSDP-nek. Milyen az MSDP? Hát most... Teljesen tök mindegy amúgy. Akkor veszítsenek mínusz 20-at. Hát na. Hogy állnak a választások? Szép. Argentinából elzavartak egy emberkét. Megint közelítünk a 90%-hoz. Mi történik? Jó, kicsit lejjebb ment. Befejezhetnétek már amúgy. Tök fölöslegesen lázadoztok itt. Amúgy. El nekem még az a szulfur. Szából kell, hát. A szulfurból sose baj, ha van. Mindegy, most már legyártom. Már nekiálltam, mert ugye félig megvan. Na, Alföldön van még éhezés? Nincs. Nagyon helyes. Nagyon helyes. Jó, valahol van-e éhezés? Ha már itt tartunk, akkor nézzük végig. Aha. Akkor... Kettőt, hármat. Borocska is menni. Van borocska van. Borocska is legyen. Tudjátok mit? Dunántúl is legyen borocska. Mozgósítva. Oda. Jaj, Istenem, hazajöttetek! Mindig elfelejtem őket visszaküldeni.
Őt elzavarták. Na, mi lesz ezzel a hihetetlen jó választással? 5 nap. Na, MSDP 80%. Ami azt jelenti, hogy 61 lenne, hogyha ők nem lennének bent. Itt marad minden a régibe. Többiek erősödnek. Megvoltak a választások. Elmúlt a pozitív. Igen. Oroszok, védelmi paktum. Vagy Amerika. Az oroszok még nem is lennének utasság amúgy. Ugye itt szárazföldi átjárás. Japánnal, poroszokkal van védelmi paktuma. 1848, hát mondjuk olyan hú de erősek. Magyarok seregben benne sincsenek. Amerika, Kína, Francia, török. Érdekes. Az Amerikából kéne inkább valami védelmi megállapodás. Mondjuk amúgy egyáltalán nem butaság, csak nem tudom összehozni. Azt mondja, hogy ő még nekem ad ilyet. Én adok neked ilyet. Nem lehet. Mert ugye nincs elég pontom. Jó, most az egy dolog. Nincs elég pontom. Viszont lenne, ha nem lenne tarifa. A világ második legnagyobb húsgyártója vagyok. Azt a videóségét, hát ki előz meg? Mindjárt ráfekszem. Mi? Húsi? 55%. És hogyha... akkor nincs vám. Húsi. Tessék. 80% hogy elfogadnák. 25 évre megkötnénk, és még jövök is nekik egyel. Az investment azt nem adnák meg. Ezt a Military Access belerakom, mert miért ne? Jó, hát akkor kívánom, kell javítanom a kapcsolatokat, mondjuk egy lássuk. 8. Tessék. 80. Jó. A budai dekrétum megköttetett. A Vladár András visszavonult, aki liberális felfogású katona volt, és egy republikánus jött a helyére. Wow. Ennyi? Ez így ennyi? Tehát senki? Tehát ténylegesen senki? Azt csinálnak az országban, amit akarnak a választások után? Érdekes. Érdekes. Jó van. Ó, és milyen szép zöld lett törökökhöz. Na, leverjük majd itt ezt a benszülött felkelést.
Igazából mi vagyunk a betolakodók, akárhogy is nézzük. Aztán annyi, majd onnan folytatjuk. Na hát nagyon szépen köszönöm a figyelmet. Visszatérek még. Na, addig is legyetek jók. Itt tudjátok, Maja Games. Mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na, sziasztok!